Jó estét kívánok! A Csiki TV szerdai híradóját látják. Hargita megye javára döntött a bukaresti törvényszék a székelyföldi márkanév kérdésében, így a helyi termelőknek lehetőségük nyílik kedvező helyet elfoglalni a hazai, illetve nemzetközi piacokon. Legalábbis ezt tűzte ki céljául a székelyföldi márkanevet odaítélő bizottság. Elutasította a bukaresti törvényszék a Gazda Zoltán vezette Székelyföldi Termék Egyesület keresetét, amely a székelyföldi márkanév megsemmisítésére irányult. Márton István, a Hargita megyei mezőgazdasági kamara vezetője szerint annak ellenére, hogy Gazda Zoltán magáénak tudta a márkanevet, 2005-ben Kovászna megye akkori önkormányzati elnöke már levédette azt, kifizetve az ezzel járó költségeket is. A pereskedésnek végre vége, úgy tűnik, ma már a helyi termelők is igényelhetik, hogy áruikat székelyföldinek minősítsék. Sok-sok kisebb vagy nagyobb kezdeményezés van, amelynek mindegynek az a célja, hogy az itt megtermelt javainkat tudjuk jó áron eladni, olyan jó áron, hogy amiből minél nagyobb jövedelem származik a termelőknek, hisz mi azt szeretnénk, hogy a családi alapon épülő kis vállalkozások erősödjenek meg, minél több munkahely létesüljön egyéni kisvállalkozások keretében. Ebben látjuk a Székelyföld, a térség fejlődésének a lehetőségét, és hát ehhez szükség van a piacra jutáshoz bizonyos marketing, vagyis népszerűsítési tevékenységekre. Ebben a védjegyek segítségül lehetnek. Egy ilyen védjegy a székelytermék vagy a székelyföldi márkanév. A székelyföldi márkanév használatát Hargita megye tanácsa Székelyföld minden olyan gazdájának ingyenesen rendelkezésére bocsátja, aki tradicionális termékeket állít elő, vagy szeretne forgalmazni. Az ezzel kapcsolatos igényléseket Hargita megye tanácsának vidékfejlesztés és programok igazgatóságán lehet benyújtani.